A nyári művészeti fesztivál utolsó előtti fellépőjeként több mint egy év kihagyás után ismét színpadra állt a Berettyóújfalu ifjúsági fúvós zenekar. Koncertet, ha jól emlékszem, 2019. december 23-án adtunk a szokásos zenekari karácsonyi hangversenyen, és azóta összesen két koncertünk volt, tehát több mint egy éve nem voltunk közönség előtt, úgyhogy meglehetősen jó érzéssel töltött ez el engem is, meg a többieket is. Nagyon nehéz volt összehozni a csapatot, ugye összesen három próbánk volt, múlt héten kezdtük, de amint hallotta mindenki, sikerült, úgyhogy boldogok vagyunk. Thank you.
Próbákat ugye nem tartottunk egyáltalán, mivel a zenekar az intézményi szinten működik, ugye a vírus helyzet miatt különböző korlátozások voltak, úgy egyáltalán nem volt lehetőségünk közös próbára. Nyilván a kapcsolatot tartottuk egymással, de sajnos kontakt próbák nem voltak. Próbáltunk mindenki számára megfelelő műsort összeválogatni, tehát a klasszikustól a pop műsorig. Ugye ilyen volt például a Whitney Houston szám, vagy a Tom Jones, úgyhogy remélem, hogy sikerült mindenkinek az igényét kielégíteni. És hát a jövőkben szeretnénk új műsorokat is, új darabokat is betanulni, de eddig most ez nem sikerült ugye a vírus helyzet miatt. Nyáron nem lesz több fellépésünk, ez szinte biztos. Augusztus első hetében megyünk el egy táborba a Balatonra, oda, ha jól emlékszem, akkor 10 fő, tehát 10 fővel megyünk összesen, mert én leszek az egyik betanítótanár, és ez lesz az egyetlen közös program. Nem azért, mert nem lett volna, igazából több lehetőségünk is lett volna még a nyáron, de nagyon nehéz volt össze kovácsolni a csapatot, úgyhogy azt gondolom, hogy még kell egy kis idő, mire újra erőre kapunk. Thank you.